Ebben a videóban egy ilyen nyúl csokit fogunk megkóstolni. Nem tudom milyen márkájú, de biztos finom. Na, hát az, hogy töröm szét, azt nem tudom. Hát megpróbálom széttörni úgy, hogy... Várjatok, mindjárt mutatom. Jaj! Oh. Van egy kis problém, mindjárt meg is mutatom, hogy törtem össze. Hát így. Úgyhogy most berakom ebbe a dobozba. Valahogy. És mindjárt jön a kóstolás. Tehát itt van ebbe a dobozba ez a nyúlcsoki, aminek nincsen márkája. Nos, nézzük ezt a finom fejet. Nézzük. Várjunk. Hát, nem a legfinomabb csoki, de várhatok. Hát, mondjuk úgy, hogy ehető. Nekem annyira nem ízlik. Majd hozok egy másikat, hát ha az finomabb. Hát igen. Ilyen a márkátlan csoki. Na, hát akkor hozok egy másik csokit. Mindjárt jövök. Na, hát megjöttem ezzel a csokival. Ez már egy Kinder. Kíváncsi vagyok, mi van benne. Hát nagyon nem gyűjtöm az ilyen dolgokat, de kíváncsi vagyok, az mi van benne. Ez már biztos finom. Tehát az, hogy ez finom, azt én garantálom. Hát, aki szereti. Na. Kóstoljuk meg! Ilyen Star Wars-os, ilyen manó van rajta. És ez a régi csoki. Na, kibontom. Figyeljetek. Na, kóstolom. Na, ez már finom. Megmutatom, mi van benne. Aztán elköszönök. Na, nézzétek meg. Ilyen kis robot. Megpróbálom összerakni. Úgyhogy sikerül. Hát, nem tudom. Van egy ilyen robot, és van hozzá egy ilyen kis pöcök. Itt van valami leírás, de én ezt nem értem. Én nem értek az ilyen összerakásokhoz. Hát, tehát ez, én nem értek hozzá. Itt van valami,
Na várjatok, ez egy ilyen matrica. Jézusom. Na igen. És akkor ezt kell valahol ide a közepére ragasztani. Így. Nem tudom, jól csinálom-e. És aztán mit? Azt írja, hogy rakjam rá a... Hűha. Aha. A lábát rakjam bele, vagy mi? Várjatok, mert nem tudom, most el vagyok akadva. Na. Szerintem... Így van. Na, sziasztok, ez a videó ennyi volt, én Ádám voltam. Iratkozzatok fel a csatornára, és lájkoljátok. Sziasztok!